Meg vagyunk, jól vagyunk. Hát most azt mondtam neki, hogy a teljes képernyő rögzítésen állom, végtelen ablak fut rám, állok, nem? Jó. Autoszekkert 3.1.4, 3 helet legyen, az a lényeg. És első körben megnyitjuk a készített fotót. Ugye share-ről beszélünk, lássuk a beállításokat. Megkérdezi, hogy a képet hova stabilizálja. Ugye, vagy felszínfotót készítettünk, vagy bolygófotót készítettünk, esetünkben felszínfotó készült. A felszínfotót itt jobb oldalt láthatjuk, a másik nyitott ablakban. Ha a Ctrl gombot megnyomjuk, akkor egy markáns, határozott krátert kiválaszthatunk, és az egér gombbal, egéren való kattintással szépen kijelölhetjük azt, hogy melyik legyen őkelme, amelyre stabilizálni szeretnénk a képet. Hát esetünkben legyen ő. Kiterjesztett követést szeretnénk, a laplace, a kapott zajnak az eltüntetése, miközben ő stabilizálja a képet. 5-ösre legyen beállítva, lokális, egy darab AP, amit figyeljen, miközben feldolgozza a képet. A referencia frame-nek ne piszkálja, legyen automata, és ennyi. És utána semmi más dolgunk nincsen, itt a 2-es számú analizálás gombot megnyomni, és akkor szépen elindul a szoftver, látjuk szépen szaladnak a százalékok, először a felszínre, az általunk kiválasztott kockához stabilizálja a felszínt, a képkockákat. Ez a videó, mint látjuk, 5000 darab képkockátból készült, 5000 képkockát rögzítettem, látjuk a bitrátát, 16 bites mélységben készült a kép, színes a feldolgozás, tök feleslegesen, mert az Osi kamerának a színlátása nagyon béna, majd át lesz konvertálva fekete-fehérre, de látjuk, hogy a státusza a videónak a színes, itt láthatjuk a Matrixot, jelét, hogyha fekete-fehér lenne, a monokróm lenne a felvétel, akkor itt szürke árnyalatos kockákat tudnánk megfigyelni. Szépen real-time-ban halad a történet. Ryzen 7-es processzor, AMD Radeon videókártya támogatás, vagy valami ilyesmi, és egy Nvidia GeForce RTX dolgozik benne nagy erővel. Szépen szalad, az előző gépen, az egy Asus volt, hát 4-szer ennyi ideig dolgozott, itt most pikpak gyorsan megtörténik az, aminek meg kell történnie. A zaj eltávolító gombot nem kell más értékre használni. Tökéletes ez az 5-ös. Nem kell bántani. 6-ig lehetne piszkálni, 5 az jó. Én az elején 5-re állítottam, tesztelgettem a többieket, nagyon minimális különbséget lehet látni, 5-ösen a legjobb. Egy 5-öst kell kapni, és akkor jó. Na, ledolgozott a program, és látjuk azt itt, hogy a grafikonon, hogy milyen volt a kép minősége. Minőségi grafikon, ezt a minőségi irányítási szakemberek imádják, de mi is imádjuk. Tehát látjuk azt, hogy felül vannak a legjobb képkockák, alul pedig a legrosszabbak. Na nekünk az lenne jó, hogy ezekkel a kis felső tüskékkel foglalkozzunk. Ugye? Belőlük kellene egy jó képet összegyúrni. Hát de hogyan? Hát látjuk azt, hogy itt megjelent egy piros kocka. A piros kocka azért jelent meg, mert a videó készítése közben a külső régiókat nem tetszett neki. Tehát olyan anomáliák voltak, hogy ő azzal nem szeretne foglalkozni, a vörös négyszögön belüli terület, az aktív terület. A vörös belületen lévő aktív területet pedig fel kell dolgoznunk még hozzá úgy, hogy úgynevezett AP-kat kellett tenni. Régen ezt kézzel kellett kattingatni, íme egy AP, az AP-nek a méretét választhatjuk 24-től 200-ig,
itt van különbség közte gazdagon. A 104-es AP-t fogjuk használni, de még hozzá úgy, hogy rengeteget tegyen le, csempénzze ki az egészet, és még hozzá úgy különböző méreteket is használjon, és így akkor a történetünk jobb lesz. Ez egy új feldolgozási módszer, az előző verziókban nem volt benne, jó, hogy benne van, néztem is, hogy mit tud, és nagyon örömmel vettem észre, hogy ez hatalmas előrelépés a kép minőségében, és a kockáknak az illesztési határának a pontos eltalálásában, mert sokszor volt az, hogy egyéni AP-k használatakor a kocka határmenti részek, például, hogyha így fotózunk, így AP-ztem ki, akkor, hogyha ezt nem találtam el szépen, kézzel, az áthatásnak a méretét, akkor az áthatások között hát voltak hibák, pixelhibák, amit nem jó. Na, tehát a méretét itt tudjuk meghatározni, és indulhat a buli. A felső részekre itt most nem kell foglalkoznunk, bolygófotózáskor van itt egy-két paraméter, amit hogyha állítunk, akkor segít nekünk, de most holdat látjuk, szaladjunk tovább. 104-re be lett állítva, látjátok, gyönyörű szépen meghajította a képernyőt 438 darab csempével. Ennek örülünk, és a következő lépés az, hogy megadjuk azt, hogy hány darab képkockának az átlagát készíts el. 5-10% felé sosem megyünk. Tehát 10% a max, 5% akkor, hogyha tényleg nagyon pocsék a történet. 500 darab kép az jó, az már nagyon jó, akkor itt a zaj és a jel arány irányába drasztikusan elbillen, de egy ilyen jó minőségű fotónál már 200 darab, hát ugye látjuk, ilyen minőségű fotónál, ahol rengeteg középvonal alatti képkocka is van, 5000 fotónál 200 darab képkocka számunkra elég lesz. Ha nem akartok vele számolni, hogy a százalékok hogy merre meddig, a következő alatta lévő részbe be lehet írni az, hogy 5%-ot dolgozzon fel, de én mondom, hogy számokat szeretem, drasztikusan, ha ki van írva, konkrétumokat szeretem. Használjunk konkrétumot. 200 darab képkocka lesz. Na, a programnak ez az egyik varázslatos füle, az élesítés. Alapesetben 100%-on van, tehát nem csinál vele semmit. 0%-on brutális dolgot művel a képpel. Majd megmutatom a különbséget, mert az eredeti 100%-ot is elmenti, meg azt, amit én kérek tőle. 0-10-15 jó szokott lenni, DSLR-nél 50 alá nem tudok menni, nagy látószögnél 40 alá nem tudok menni, mert kisebb nagyításon, ezen a nagyításon jó. Egyébként, amikor a fotót készítettem, akkor egy 80x600-as ED Apo lencses távcsövet használtam, 2,5-szeres barlóval, és az ASI 120 MCS-sel. RGB-t tedd rendbe, szépen rendbe fogja tenni az RGB-t, és ments el a kapott képet, okvetlenül legyen kipipálva, mert különben csak itt matekon is jót játszottunk a programmal, de szemmel fogható eredmény nem lesz belőle. Kikapcsolva nem lesz szebb, nem tudom miért használják. Nem jó, se a másfeles, se a hármas. Az átlagolt hozzávaló kettes is, meg csak búvassza a szememet, hogy mi az atya úristen, nem tudom, biztos a barátnője írta, aztán belerakta, nem tudom, minden hülyeség mögött nők állnak. Na mindegy, stekkeljünk. Nem mindig, csak szokott hozzájuk néha közük lenni. Megkeresse azt a referenciaképet, amely az 5000 közül a legjobbnak találta, ehhez a hozzá illő quality listából azt a 200 darabot összegyúrja, stekkeli, analizálja, kombinálja az AP peremeket, és a többi, és a többi, és a többi. Az előző gépemen itt egy negyedórás, 20 perces szünet volt, addig szépen ki lehetett volna menni mosogatni, én életemben csináltam volna olyat, vagy pedig addig lehet gyönyörködni az ég látványaiban, esetleg behullik egy hullócsillag, vagy épp akkor repül a hold előtt egy repülőgép, és Na, a lényeg az, hogy türelmesen állunk, várunk, figyelünk,
Nézzük azt, hogy van-e kérdés. Kérdés nincs. Megnézzük, hogy nézze engem bárki is. Ó, 4 néző van. Wunderschön, wunderbar. Rendben. Jó. Ha van kérdés, nyugodtan fel lehet tenni, nagyon szívesen válaszolok minden kérdésre. Nagyképűen szoktam előadások közben mondani, hogy nyugodtan lehet kérdezni, minden kérdésre tudom a választ, nem azért, mert nagyképű vagyok, hanem azért, mert a válaszaim között a nem tudom is közte van. Erre törekszünk, hogy minél kevesebb nem tudom legyen. Gép izzik, az összes ventilátor már bekapcsolt benne. Szeretem, mert nagyon gyorsan dolgozik. Amikor először végigfutott ilyen 4 percen belül idővel, nem hittem a szememnek, és már készen is vagyunk. 3 percen volt, hát ennyi, 2 perc nem volt, 2 perc nem volt, lefutott, jók vagyunk, lássuk mit csináltunk, 200 darab képkockát konvertáltunk le, 348 darab AP-t használtunk, ez a csomag tartozik hozzánk, ez az első 3. Szóval, ez az alap. Hát, mondhatnánk, hogy tök jó. De nézzük meg azt, hogy mit csinált vele a program. Hát ezt. Azért ez jobb. Azért ez jobb. Látjuk a széleken a színcsatornákat, hogy próbálta rendbe rakni az RGB agint. Ilyen csatorna csúszások voltak benne, amit őt helyre rakott, és az a különbség. Ilyen volt, rétegezve ilyen lett. Egészen baba, hát jó, teljesen jó. Teljesen jó. Amit nagyon fontos, hogyha elkészült a nyersanyag, nézzétek át szépen, nézzétek át, hogy van-e benne valami gubanc. Régen voltak olyanok, hogy Theophilus kráter megjelent még egyszer egy kicsit arrébb. Láttam olyat, hogy még ki is posztolták. Hogy figyelj már, szép a fotó, csak melyik égitestről készült. Szépen látszódik az egyenes fal, Mons Recti, fényárnyék, áthatások, rianások, kráterek, központi csúcsos kráternek az árnyéka, a kráteren belül a kráter, nagyon szép, látszódnak a vulkánosságnak a jelei, ezek a sötét, bazalt láva kitörések, bizony régi vulkanizmusnak a talajra kiszórt objektumai, ilyen kis kavicsszerű objektumok, kavicsszerű kőzetek. Na, lehetne ezt nézni napestig, de fentről végig futtattuk a szemünket rajta, semmiféle aberráció nincsen a képen, ami zavarná a hitelességét a fotónak. Jók vagyunk, megjöttünk. Ez volt a célunk a szoftverrel. Nem is volt olyan bonyolult, ha tudjuk most már, hogy mit hogyan kell csinálni. Jó? Kérdés? Renáta? Minden rendben volt? Senki többet? Először, másodszor, harmadszor. Szóval ilyen egyszerű a történet. Amit lehet mókolni, az tényleg az a paraméter, ami feldolgozásnál, hogy az élesítés az mi hány százalékos legyen. Mindenki próbálja ki a felszerelésének mérten, ha nullát el tudjátok érni, akkor öröm, boldogság. Ha megakad 50-nél, hát akkor 50-nél akad meg. Hogyha nem tudtok lejjebb menni 50-ig, akkor 50-ig mentek le, és örültek annak a kapott képnek, már az is a 100-hoz képest hatalmas előrelépés. Ugye a 100-as kocka, ő, a nullás kocka, ő.
szolmizálni lehet a különbséget. Több mint 6 oktávban. Jó. Rendben. Na, ezt gyakoroljátok, csináljátok, nem lesz vele gond. Mutatok még egy pár képet. Déli régió, Clavius kráter, Tycho kráter, 100-as paraméter, 0-as paraméter. Gyönyörű a különbség. Tehát ezért érdemes Lucky Image technikával fotózni, rétegezni a fotókat, minél több jó minőségű képet készíteni videó formájában, és a videóból kinyert legjobb képkockákat egymásra illeszteni, élesíteni, szintrendbe tenni, és akkor gond nem lesz vele tovább. Ha ezzel megvagyunk, nincs más hátra, mint egy képfeldolgozó programnak neki futni. Én Photoshopos vagyok, maradok is. Annak is egy egyszerűbb részével, a Lightroom-mal fogunk most képet feldolgozni. Itt van a holdfotónk, amit lett készítve. Hát ezt most eltávolítjuk. Mert ez már egy feldolgozott rész. Lássuk, hogy amit most generáltunk, azt milyen apróságokat kell vele készíteni, hogy jó legyen. Beimportáljuk. Megjött. Bemegyünk a szerkesztőmódba. Szerkesztőmódban én mindig fekete-fehérre teszem a képet. Ezután csak ezt a részét nézem a képkockának, a histogram részét, a exposure időt addig húzom, amíg épp, hogy az első jelemelkedés az utolsó harmadban van. Ugye, ha tovább tolom, már ő ordít is nekem, hogy hopp, be van égve az egész. Kár a gőzér. Na, ide az első emelkedésbe, ide. Látjuk? Nagyon szépen bele tolva. Jók vagyunk, adunk rá egy kis kontrasztot. Jó fotónál 10% felé sose toljuk a potmétert. 20-ra, hogyha nagyon drasztikusat akarunk készíteni, ugye látjuk, hogy mennyire elmegy a képnek a realitása, hogyha a csúszkákkal nagyon bátran játszadozunk, csúcsfényekkel akkor le kellene játszani, hogyha beégett volna nagyon a kráterperemek, de ez már nem az első videó, amit készítettem. Tudtam jól azt, hogy a histogramot hogy kell kezelni ahhoz, a videó rögzítésekor jó legyen. Árnyékokat egy kicsit elő lehet húzni, ugye itt az árnyékosabb részleteket. Ezt a részt nézzétek itt. Látjuk, milyen szépen előjönnek a redők. Jó. Ugye, ha nem vagyunk hardcore-ok, 20%-ot adtunk neki, világos részeket is egy picit lehet babrálni, adunk neki 15%-ot, feketét is ki lehetne húzni, de teljesen elmegy a történet, és amikor már így vagyunk, itt vagyunk, akkor megvágjuk a képet, látjuk nagyon jó, hogy kicsit megvan a színe rákcsálva, nem pont olyan, amilyen egy elvárásnak illő lenne, kicsit korpoltunk rajta, köszönjük szépen, most már szélek rendben vannak, belenagyítunk, körbevágunk, arra majd azért figyeljünk már oda, hogy esztétikailag egy nagy krátert soha ne vágjunk ketté. Tehát ne itt legyen a fotó megvágva. Ez elég. A kisebb kráterek, hogyha felezve vannak, vagy picit hiányzik a széléből, azzal még nincsen gond, de egy marginális, határozott krátert azért ne vágjunk már ketté. Fotózáskor is úgy tanultuk, hogy az embertnek a végtagjait izületnél nem csonkoljuk, mert hülyén néz ki a fotón. Jó? Textúrán lehet még egy kicsit erősíteni, hát olyan vadidegen, nem tudom, csak finoman. Clarity-vel is csak finoman, mert az is meg tudja nagyon bolondítani a képet. Hát vele lágyítani, vagy keményíteni lehet a képet. Hát én nem szoktam babrálni, legyen olyan, ami ennek láttuk valójában. Itt még a világosokon lehet húzni egy kicsit, hogy
ugye ez a 16 magnitúdós holdunk azért csak adjon egy kis fényerőt számunkra, 20-nál jó vagyunk, sötéteket itt is lehetne babrálni, nem babráljuk már, azzal játszottunk odafent, lehet egy picit még rajta élesíteni. Hát láttam már olyanokat, hogy így van feltéve, messziről jól néz ki. Hát a túrókat néz ki jól messziről. Max rossz a szeme a kedves paciensnek. Mert látjuk azt, hogy a zaj milyen marginálisan megjelenik, úgyhogy ezt is csak egy 20-asig felhúzzuk, sőt még addig se, 17-nél. Rádiuszt azt kitesszük minél nagyobbra, zajt szűrhetünk, egy kicsit látjuk itt, hogy a kráter feneke és a kráter fala között már van egy kis mákolás, azt egy picit elmossuk, ennél jobban nem is kell. Megjöttünk, visszamegyünk, exportáljuk, vízjelet teszünk rá, lent, exportáljuk. Nem is mindig, hát én TIFF-be szoktam az eredetit elmenteni, aztán majd amikor publikálom, akkor JPEG lesz, de az eredet az mindig TIFF, 10 sok bitbe, és elmentettük. Na, mi lett, ami lett? Volt ő, és lett ő. Feldolgozott. Tehát egy nyers fotó, legjobb nyers fotó, a rétegzett fotók összessége, vágva előhívva. Mehet ki a Facebookra. Ennyi voltam. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Bármi kérdés, hozzászólás, javaslat van, figyelem a chatmezőt egészen. Pippet nem használsz előtte? Nem. Amióta az AutoStacker programmal megismerkedtem, Pipre nincsen szükségem. Pipre addig volt szükségem, még nem volt EQ mechanikám, méghozzá Goto mechanikám, hanem csak simán Dobson mechanikát fotóztam a Newton távcsővel, egy 150/1002-es Newtonnal, most is itt van mellettem, várja a következő gazdáját. És amíg nem volt követésem, addig kellett a pip. Mert ugye kóvájgott a kép balra-jobbra, és a pip az tud egy olyat, hogy középre rendezi a fotót. Fent van mai napig a pip. Fent van mai napig a pip, nem tud olyan dolgot, amire nekem szükségem lenne pluszba. Ugye az input kép le tudja szedni a wire maszkot, rögtön tud belőle hot pixeleket szűrni, nincsenek hot pixelek, nincs rá szükség. Quality opció, lehet azt csinálni, hogy hogyan ő tegye sorrendbe a képeket, minőség, osztályozás szempontjából, monokrommá lehet tenni, korpolni lehet, minek surface, minek korpoljak, nem tudom, újra lehet méretezni, nem tudom minek, korpolni lehet, nincs rá szükségem, minőségi osztályozást lehet csinálni, be lehet állítani azt, hogy tényleg a 5000 képből melyik a 100 legjobb, és akkor ezt levarázsolja. Lehet animációt használni, ezt szeretem használni, hogyha Jupitert fotózom, és például a Jupiternek az egyik a holdja napfogyatkozást okoz Jupiternek a légkörén, egy fekete foltként vonul át Jupiter egyik holdjának az árnyéka, akkor több fotó készítésével itt szoktam meganimálni, kimenet milyen legyen, Avishare, BMP, GIF, TIFF, minden is van, mint a búcsúban, és utána pedig el lehet indítani a projektet, és ő ezt ledolgozza magának, nem vagyok előrébb vele. Tényleg ez arra jó, hogyha nincsen olyan mechanikám, óragéppel ellátott, vagy gotóval ellátott, hogy kövesse az objektumot, és kimászik a képből, de hogyha nem tudom követni, hogy csinálok 5000 képet, tehát nem tudom, nincs rá szükség. Amióta az AutoStackert használom, azóta új dimenziók nyíltak meg a fotófeldolgozásban, nyugodtan kövessétek a Flick oldalamat, és több fotó oda mutat, látni azt, hogy a pippel mire voltam képes, meg milyen lehetőségek rejtőznek az AutoStacker programban.
lehet, hogy hát én mondom, tényleg a Pippet csak arra használom, hogy összefűzzem a kapott fotókat giffé, vagy videóvá, fotóból videót csinálni. Tehát pont fordított menetet használok, mint amit általában, amire szükségünk van. Tehát nyugodtan sajátítsátok az Autostacker-t használni, tehát megéri, nagyon jó, ingyenes program, letölthető, a beharangozóba adtam linket hozzá, honnan lehet letölteni, sarkapról is ott van a link, vagy ide is beszúrom, töltsétek le, használjátok. Jelenleg ingyenes történetben nincsen jobb. Jó? Oké. Oké, jó. Rendben, remélem tudtam segíteni. Derülteget kívánok mindenkinek, köszönöm, hogy itt voltatok. Remélem tudtam segíteni, mint az előbb is mondtam, pedig nem is ettem papagájt. További szép estét kívánok, jó pihenést, fel a fejjel mindenkinek. Sziasztok!